Visszatértünk, gyerekek, visszatértünk! Slime-ozni fogunk újra, ha kell, ha nem. A gyerekek, ez pusztító! Ez büdösebb, mint az előző. A slime mester! Oda néz, oda néz! Sziasztok! Most egy olyan videót készítünk, amit már nagyon-nagyon sokan kértetek. Egy slime összekeverős videó lesz, ugyanis már felgyűltek a slime-ok, amiket az utóbbi időben csináltuk, és ami még olyan állapotban van, hogy összegyúrható, tehát feldolgozható ebben a nagy slime-ban, azt most be fogjuk nektek újra mutatni, és belegyúrjuk a nagy slime-ba. Nézzük, hogy milyen slime-okról is van szó. Ez a slime még nagyon friss, ezt most készítettük az Egri Slime Show-n. Ezt a slime-ot még a legelső májusi Slime Show-n csináltuk. Ezt egyszer a Mokkában csináltuk. Igen, tényleg, amikor Velencén voltunk nyáron a Mokka egyik adásában, az sem most volt, ez júniusban volt konkrétan, most meg november van, úgyhogy meglátjuk, hogy túlélte ez a slime. Ez a zombinyál slime. Így van, amit a Halloweeni slime-ok között készítettünk most nem régen, ez is tökéletes még. Az utolsó pedig a tökhányás. Igen, hát végülis az. Tökbél slime-nak neveztük el, de tökhányásnak sokkal jobban hangzik, ez igaz. Most következik azonban egy nagyon izgalmas pillanat. Itt van előttem ugyanis a 17 kilós slime-unk, amiben benne van az összes eddigi slime, amit készítettünk. Ez most egy nagyon izgalmas pillanat lesz. Nem tudom, hogy ez a slime még hadrafogható-e, tehát felhasználható-e ahhoz, hogy ezeket az újonnan készülteket belegyúrjuk. Hát most majd Molika megmutatja nektek egészen közelről, hogy milyen állapotban van ez a slime. Hát igen. Na nézzünk bele a belsejébe. Jó, izgulok. Teljesen egyben van a teteje. Azaz húzd oda hátra, hogy néz ki az alja. Ajjaj, eléggé egyben van a teteje. Hűha, de az alja az nem jó. Ó, de sajnálom, ez is elfolyósodott, hát mondjuk erre lehetett számítani. Nagy meglepetés nem ért. A teteje is csak azért van egyben, mert ez a sok hungarocell ott összeállt. Úristen, ez nagyon büdös. Nagyon büdös, igaz? Hát sajnos sejtettem, hogy ez lesz. Uramisten, hogy néz ez ki? Hát sajnos nem jó. Nem tudjuk felhasználni, és egyébként tényleg borzasztó büdös, mint egy mocsár, vagy láp, vagy fú, borzasztó. És de mit találtál? egyébként van még benne sminkszivacs. Igen, hát belégyúrtuk a zselékocka slime-ot, az volt az, és abban ilyen szivacskockák voltak. Jó szegény! Nehogy kipottítsd az egészet, beterít bennünket ez a büdös lé. Na jó, hát szóval nagyon sajnálom, de ezt most nem próbáljuk meg. Olyan büdös, hogy mint a pöcegödör. Nagyon büdös. Hát igen, szóval a slime-ok sajnos nem örök életűek. 2-3 hónap után megadják magukat, és így elfáradnak, bár ez nagyon sokáig tartott. Tehát azt kell mondjam, hogy büszkék lehetünk erre a tengeri szörnyre. Biztos. Igen, 1 évig körülbelül bírta, de hát most már feladta ő is a harcot. Most újra kezdjük, jó gyerekek, újra kezdjük, hogy minél nagyobb slime-ot tudjunk építeni. Na hát akkor tiszta lappal indulunk, hoztam egy új edényt, ebben készül az újabb adag valamekkora nagy slime. Ez a májusi Slime Show-s, a legelső. Először szagminta. Szagminta. 3, 2, 1. A gyerekek, ez pusztító! Ez büdösebb, mint az előző. Ez olyan, mint amikor valaki nem húzza le a WC-t, és mondjuk ott hagyja egy hétig vagy 2. Nagyon Úgy gyerekek, iszonyat büdös, tehát még hogyha az állaga jó, úristen. De ahogy Hát igen, hát májusi, hát tulajdonképpen fél éves a nyomorútja, hát milyen legyen? Kicsit látszik is, mert nagyon folyékony, nagyon folyós, és az borzasztó, a színe isteni gyönyörű, tényleg. Tehát nagyon-nagyon, igen, jó, ezt hagyjuk meg, jó. Teljesen folyik. Viszont várjál, ebből 2 van, Molly, nézd, vedd csak ide. Ez ugyanúgy a májusi Slime Show-n készült, de ez nem folyik, ide nézzetek. Nézd, ez nem folyik. Ez teljesen tömör, pedig ugyanaz, ez és ez tök ugyanaz. De ez békeporaira. És még az illata sem olyan. Na nézzük, Molika, hogy néz ez ki? A teteje kicsit ilyen szilárd. Ez nagyon de szép, ez ilyen csillámos. szakados. De klassz.
Na ez meg az ellenkező véglet lesz, mert ez meg túl kemény. Igen, ez meg túl kemény. De azért ez Egyébként még nagyon feldolgozható, ugye Molly? Igen. Tehát lehet ezzel még kezdeni valamit? Hát. Jaj, olyan, mint a tenger hulláma, annyira jó. Nézzétek, milyen szép. Ez nagyon szép. Na Mollikám, próbáld egy kicsit összegyúrni. Kicsit, ez meg nagyon kemény. Ez meg nagyon szakadós. Nem tudjuk beledolgozni? Nem. Nézzétek, milyen gyönyörűen csillámlik. Jaj. Oh. Valószínűleg az a doboz az jobban lezáródott, és ezért nem engedett bele levegőt. Ő pedig nem zárt olyan jól, és engedett levegőt, ezért kiszáradt ez a slime. Büdösségben nem veszi fel a versenyt azzal a másik dobozos sem, de azért ott liheg a nyomában. Hát akkor ettől is fájó szívvel elbúcsúzunk, és akkor jöhet a következő. Ez a nagyon szép rózsaszínű slime lesz. Amit a mokkában készítettünk. Hát most ez is azért rejt némi meglepetést magában, mert hogy júniusban készített, csak 1 hónappal később, mint ez a kép. Na milyen? Szerintem ez tök jó. Ez nagyon jó! Ez tökéletes, Molly! Ez nagyon jó. De klassz! Na végre! Mióta nem mondtuk ezt, Molly, hogy ezt mindig a slime-okra tartogatjuk. Ó, de klassz! Ez nagyon jó! Nézzük meg közelebbről, vannak benne ilyen kis csillámok. Hát igen, ebbe is tettünk csillámport. Annyira jó ezt gyúrkálni. Hát igen, a slime-nak ez a lényege. Ó, de jó! Ez nagyon jó! Slime nagyon friss, most készült az egri slime-son. Ebben is vannak ilyen apró kis csillámok. Átlátszó ragasztóból készült, nagyon klassz. Oh, de jó! Halloweenkor készítettük, ez a tök bél vagy tök hányás slime. Ó, de jól néz ki! De klassz! Vannak benne ilyen nagyon menő tök magok. De így most egy kicsit tényleg úgy néz ki, mintha valaki most hányta volna ide az asztalra. Elég cifra. A Halloweeni videóból való a zombi nyálszlime. Ez nagyon-nagyon szép, és úristen! Tök átlátszó! Ez nagyon átlátszó.
Ez nagyon jó, Molly. Olyan, mintha 5 kiló vajat ráöntöttek volna. Abszolút. Ez nagyon klassz. Ezt nehezebben lehet széthúzigálni, nem? Mert ugye sok benne igen. a hungarocell. De olyan nyálkás állaga van. És olyan, nagyon jó. Nagyon jó gyurkálni? Hát igazából csak gyurkálni lehet, igen. de hát a slime-nak pont ez a lényege. Hát akkor most jön a legizgalmasabb pillanat, összegyúrjuk ezt a slime-ot. Hát ez szuper lett, gyerekek! Megmértük 6 kiló. 6 kiló, a mi kis újszülöttünk. Most született meg, a mi kis legújabb slime szörnyünk. Ez nem májszínű lett, gyerekek. Mit szóltak hozzá? Ez ugyanis ilyen pasztel rózsaszín, vagy ilyen eperhab színű, vagy nem is tudom mi. Ezt nem lehet megunni, gyerekek. Komolyan mondom, én ezt mindig mondom, hogyha valamin gondolkodnom kell, valami nyomaszt, akkor előveszek egy slime-ot, és elkezdem egy kicsit gyúrogatni. És én nem azt mondom, hogy ettől oldódik meg a probléma, mert nyilván nem. De valahogy kitisztítja az ember fejét, amikor így gyurkálja ezt a nagy szörnyet, és valahogy egyszerűbb lesz a problémára koncentrálni. Anya! A slime mester! Oda néz, oda néz! Visszatértünk, gyerekek, visszatértünk! Slime-ozni fogunk újra, ha kell, ha nem. Jaj, de jó, Istenem, de jó! Annyira imádom, mint egy ilyen tengeri szörny, vagy ez nem is tengeri, mert nem olyan. De szerintem van ilyen színű polip. Eperhab. De szép. Mint valami sátor. Nagyon jól fogtok vele játszani. A szüleitekkel együtt. Hát kérem szépen. Szuper. Imádom! Na figyelj, figyelj! Történelmi pillanat. De megint így Hát csinálod. tényleg. Így. Nem szabad oda csapni. De jó! Elment a Molly, most az egész slime az enyém.